A beszéd az emberi kapcsolatteremtés és az egymástól való tanulás legjellemzőbb módja. A beszéd lassanként a számítógéppel történő interakció elsődleges formájává válik. Az emberi beszéd megértését beszédfelismerésnek hívják. A számítógépek a hanghullámok elemzésével értik meg a szavakat. Hány óra van? A pontos idő 14 óra 52 perc. Hányadika van ma? Ma szerda van, 2010. február 24-e. Kövess! Azt szeretné, hogy kövessem? Igen. Kövess! Menj a konyhába. Jól értettem, azt szeretné, hogy menjek a konyhába? Igen. Rendben, indulok. Robot, Itt vagyok. Mit tehetek önért? mi van a bevásárlólistán? Egy pillanat türelmet kérek. A bevásárlólistán 14 alma, 4 sajt és 8 paradicsom van. Adj 5 tojást a bevásárlólistához. 5 tojás hozzáadása a bevásárlólistához. Igen. Robot, menj a nappaliba. Robot, Üdvözlöm, hogy van? lesz ma találkozóm? Egy másodperc türelmet kérek. 2010. február 24-e szerda, 10 órakor találkozója lesz a hugával. Robot, Tessék, nem vagyok jól. mi fáj? A lábam. Mióta érzi rosszul magát? 10 perce. Meleget érez? Nem. Hideget érez? Igen. Igen. Hideget. Álmos? Nem. Hány ingere van? Nincs. Elküldöm az információkat az orvosának e-mailben. Elküldtem az e-mailt. Robot, Üdvözlöm. hagyj magamra. Rendben, abba hagyom a beszédet. Hívjon, amikor jól esik. Robot, Hallgatom. játsz le egy dalt, kérlek. Játsz le egy dalt. Hey, toi quelqu'un que l'on nous amusait. Tu vis une poigne dans ces mots tes gammes, c'est le bon temps roulé. Yeah, yeah. Saint-Denis, c'était bien jeune, il faut laisser le bon temps rouler. Jó reggelt, Mr. White! Hogy érzi magát? Jó reggel, doktornő. Köszönöm, jól vagyok. Bevettem a gyógyszereket? Igen, természetesen. Helyes. Ne feledje a jövő heti találkozónkat. Ne aggódjon. Köszönöm, hogy hívott. Szép napot! Viszontlátásra. Viszlát!